Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát egy nagyon érdekes kérdésre szeretnénk most foglalkozni. Akinek van tetoválása, vagy tetováltat, ugye nyilván elmondja a környezetének, szeretteinek, ismerőseinek, hogy ilyen olyan tervei vannak, és általában erre különböző reakciók szoktak érkezni. És az egyik ilyen reakció, hogy hát jól gondold meg, mert majd ha öreg leszel, akkor hogy fog kinézni ez a tetoválás? Na, hát erről szeretnék egy picit értekezni. Először is, aki tetoválást csináltat, mondjuk fiatalon, az nagy ívben szarik rá, hogy ez hogy fog időskorában kinézni. Erre lehet azt mondani, de hát igen, ám ezt meg kell gondolni. A másik, mikor valakinek van tetoválása, az általában úgy működik, hogy a tested egy részévé válik, nem csak ugye szó szerint, mert az, hanem nem igazán foglalkozol vele utána. Először megvan, örülsz neki, tetszik, aztán megszokod. Tehát marhára nem érdekel. Ebből következik, hogyha megéred az idős öreg korodat, akkor nagy így bele fogod szarni azt, hogy ott van a kezeden, vagy nem. Esetleg pegyhütt a bőröd, esetleg nem pegyhütt a bőröd. Az, hogy ehhez mások mit fognak szólni, hogy te mondjuk 78 és fél évesen ki vagy varva, szerintem 78 és fél évesen ez téged rohadtul nem fog érdekelni. Örülsz neki, hogy jól tudsz puppolni, vagy ha ennél jobb egészségügyi állapotban vagy, akkor még jobban örülsz neki, nem pedig azzal törődsz, hogy van a itt meg ott rajta tetkó, vagy nincsen, és ehhez vajon mit szólnak az emberek? Na most, amikor így minősítgetnek tetkósokat ezért, hogy majd hogy fog ez öregkorában kinézni, na csak olyan emberek, akiknek szintén ugye kicsit magukba kéne nézni, akkor mindig ledöbbenek. Tehát hogy néz ki öregkorban a tetkó? Szerintem ugyanúgy, mint fiatalkorban. Annyi, nem olyan feszes a bőröd, lehet, hogy kopnak a színek, megfakul. Viszont még mindig jobban néz ki szerintem ez, mikor mondjuk fiatalon nincs fogad, vagy rohadt a fogad, vagy mondjuk maradagat vagy, és nem egészségügyi okokból, hanem egyszerűen azért, mert zabász össze-vissza, mint a disznó, és mit tudom én, 21 évesen, vagy 140 kiló. Vagy egész életedben 3 métert nem mentél gyorsan, nem focisztál egyet, nem labdáztál játszótére, nem homokoztál, és olyan szinten vagy eltunyulva, hogy pontosan mindegy fóka lóg rajtad minden össze-vissza. És most nem a sportolókat akarom fölemelni az égben, nem erről beszélek, csak hogy mi hogy néz ki. Hát erről van, hogy hogy néz ki. Vagy hogy néz ki az én kopasz fejem, hogy néz ki a nagy órom. Mindenben így bele lehetne ködni, hogy mi hogy néz ki. Én azt mondom, hogy ha valaki tetováltatni akar, az tetováltasson, aztán, hogy ez 70 éves korában, 80 éves korában hogy fog kinézni, az legyen egy huszadrengű dolog az életébe. Nyilván ezt nem akkor abban a pillanatban, amikor vágyik egy tetkóra, akkor fogja ezt megmondani, mert fingja nincsen, és nem is érdekli. És azt nem értem, hogy az őt kritizálók miért akarják erre felhívni a figyelmét, hogy majd te 70 évesen, mit tudom én, két ágytálazás között, mennyire fogod azt bánni, hogy ott van, mit tudom én, egy hatalmas sárkány, aki is behorpat mellkasodom. Biztos ezzel leszek elfoglalva, ennél nagyobb bajom akkor ne legyem. Komolyan esküszöm nektek, ha ez lesz a bajom, hogyha én 70 éves leszek, hogy éppen minek van akármire ábrajzolva, és ezt én megbántam, mert már nem feszül a bőröm, hanem lóg. Akkor, ha olyan állapotban leszek, és minden olyanban leszek, milyen mondtam, hogy ez lesz a bajom, olyan videót fogok ebből csinálni, hogy beszartok. Ha még lesz videó. Tehát ha valakinek ennyi idősen ez a legnagyobb problémája valahol, hogy ő neki miért kellett ezelőtt 30 vagy 40 éve tetoválást csinálni, hát akkor meg is érdemli. Vagy legyen ekkora szerencséje, hogy ez lenne a legnagyobb problémája, de pedig az egészségével, vagy a esetleges magánéletével legyenek olyan problémák, amik sokkal-sokkal fontosabbak. Tehát tényleg ez lenne a gond. Az már kicsit persze szerintem sokkal-sokkal gázosabb, mikor tetkók azok olyanok lesznek, és ez nem öregkorra vonatkozik, hanem személyes jellegűek. Tehát nekem eszembe nem jutott soha, mit tudom, valamelyik barátnőnek a mit tudom én teljes nevét esetleg, hogy valami ilyesmit telete továbbadni magaddal, vagy mit tudom én erre utalásokat, ilyen jegygyűrűket, vagy ilyesmiket, mert igenis az élet az változik, aztán elég szar ez, amikor egyszer át van ütve, másodszor át van ütve már elég szar, harmadszor meg már azért elég nehéz, meg ez elég kellemetlen is szerintem. Volt, bocsánat, volt ilyen az életemben, igen, volt egy
egy picike dolog, ami erre utalt, aztán azt, hogy megbántam, nem bántam meg. Nyilván a következő hölgy, aki jött az életembe, azt idegesítette ez a dolog. Nyilvánvaló, mert nem ezt akarta bámulgatni, az ember eltüntette. De szerintem jobb ezeket meggondolni, ezeket a dolgokat, amik egy kicsit személyesebb jellegűek. Nem a családtagokról beszélek, tehát esetleg te szüleid, gyerekeid, monogramját, születésévét, magadat, tehát tartod, hogy nyilván az egy teljesen más dolog, mert hozzátartoznak, és egy örök emlék, ha ne talántán valami történne velük, ne történjen soha, de akkor is egy igenis egy utalás arra, hogy neked ők a legfontosabb az életben. Nem erre gondolok, hanem mikor ugye különböző ilyen-olyan szerelmek, csajok, férfiak, stb. Neve, még tudom én, utalás rá, ott szerepel rajta, na az inkább szerintem már meggondolandóbb, mint az, hogy neked öregkorodban hogy fog kinézni a tetoválás, itt meg ott meg amott. Persze vannak olyan intim tetkók, amik lehet, hogy meglehetősen nevetségesek lesznek idősebb korodban, de hát mondom, általában azért 70 évesen az ember már nem 20-asában csinál négy ütemi fekvőtámaszokat, hanem egyéb problémái vannak, ha szerencséje van, akkor nincs, úgyhogy biztos nem ez lesz a legnagyobb gondja, és már nem fogja érdekelni, vagy éppen mit tudom én, egy üvöltő sárkány van, mit tudom, egy keresztel a hátán a tetováltatva, és az mondjuk meg van ereszkedve, és hogy néz ki a bőrén. Nem jellemző azért ez, hogy 70-80 éves emberkék a strandon mutogassák magukat, mit tudom én, szörfgatya letolva, seglukik és abba feszengve, tehát pont leszarják szerintem ezt. A hölgyek is. Hogy ereszkedik meg a bőremek, hogy nem. Nem beszélve arról, mondom, vannak itt azért fiatal teremtések, fiúk, lányok, akinek tök mindegy, hogy 21 néhány évesek, vagy 31 néhány évesek, sokkal szarabbul néznek ki, mint egy-két 70 éves ember. Hát igazából nincs korfüggése, bocsánat a szóhasználatért, tudjátok, mire gondolok, annak, hogy fog kinézni egy tetkó. Az a lényeg szerintem, hogy mindenki magáénak érezze, és én úgy gondoltam ezelőtt 20 éve, hogy ezt magamra varrattam, akkor aznak már ott a helye, maximum. Vagy felfrissítem, vagy ha nem tetszik a minta, akkor átüttetem. De én igazából ezenek sem vagyok híve, hogy különböző mindenféle dolgok ezeket eltávolítják, aztán látszik a helye. Itt van, kit érdekel, nem zavar senkit. És hogy végezetül reagáljak arra, hogy néz ki egy idős emberem a tetkó, hát annyit tudok mondani a gyerekek, hogy így körülbelül, így néz ki egy idős emberem a tetoválás. Ez vagy tetszik valakinek, vagy nem. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, sziasztok!